130 éve születtem meg Pesten, Szentgyörgyi Albert a becsületes nevem. Nem voltam jó tanuló, de tudós akartam lenni, vagy legalább olyan híres, mint a Lionel Messi. 17-ben meglett a diploma, majd később a doktori, ráírva kémia. Oxidáció, redukció, mindkettőt maxoltam, majd az egyetemi munkát el nem szalasztottam. Még az egyesek se vették el a kedvem, a biológiai tanszék vezetője lettem. Teniszeztem, kirándultam, amit időm engedett, de soha nem adtam fel nagy reményű tervemet. Egy nap otthon ülve, vacsorára várva, amikor megláttam, paprika lesz mára. Nem nagyon szerettem, de a sikert megszerezte nekem. 37-ben Nobel-díjas lettem, és ezzel a világnak szívességet tettem. 93 évesen sajnos leállt a vesém, emiatt most véget ér a mesém.